hogy lássa a kolléganő is. Felfelé, ide a középsőre, itt is itt maradok egy kicsit, így, hogy legyen idő jobban levenni. Felfelé, előre megyek, előre, jól előre, itt is egy kicsit így rá, és itt maradok. Felfelé, és most csak a 4 ujjat kinyújtom, és integetek egy kicsit velük még, és lazít lefordítjuk pihenésképpen. Jó, és most csak a 4 ujjat széthúzzuk, visszazárjuk, megint kisebb erővel, jó? Vissza, kifelé, vissza, kifelé, vissza megtartani, kifelé, tartani, vissza, tartani, kifelé, tartani, vissza, tartani, kifelé, és most próbáljon a mutatóinak is még egy kicsit húzni, vissza, megállunk egy kicsit, jó, és most mint a sátrat akarnék csinálni a kezemből, ez tökéletes, és vissza, sátor, tehát hogy ez a sor jöjjön fel, és az ujjam végét, hogy mintha a körömet itt szépen akarnám irányítani, nagyon nehéz, tudom, próbáljuk tartani, és vissza, felfelé, hogy mintha itt böknék a tenyere közepét itt alulról, hogy itt bökön felfelé, ezt is próbálja még, hogy ez a sor hajoljon legjobban kiengedni. Most a középső meg a végpercet hagyjuk lazára csak, jó? Tehát, hogyha nem is nyúlik ki, fel, megint a tenyere közepére gondoljon, hogy az most tökéletes, és ezt is tolom, még följebb, még, és tartani, és kiengedni.